Menjél, pici lány! Maja! Gyere! Gyere, gyere! Nyomás! Ó, Nina felé! Okosz kislány! Na, mindjárt könnyebb lesz az élet, igaz, majátka? Igen. Zeus! Zeus! Maja! Na, nyomás! Gyerünk, gyerekek, húzzatok bele! Úgyné! Maja, megvan, megterekted, igaz? Hadd ide, hadd ide, hadd ide! Maja, jössz ide vissza rögtön! Hát micsoda módi ez, mi? Lelépni a puci csüniével? Mi? Maja? Mi? Persze, csóválunk meg vigyorgunk, mi? Jól elvittük, igaz a csünit? Na, add csak ide. Add csak ide. Na, nyomás! Na. Mit szóltok ehhez a kis erdőhöz? Hát, mostan Zeus bácsi pofán vette a lasztit. Maja! Maja! Majácska, elvitték a lasztidat, mi? Elvitték a sünit. Na hozd ide, nézd meg, nem kell ám neki, hát piszok egy alak, látod? Zeus! Gyere ide, mockó! Hagyd a kislányt, hagyd hozzá a sünit. Úgyni! Ne merjetek veszekedni, mert nagy pofozás lesz. Hát megvan, mi? Megszerezted, mi nyavajás? Igaz? Megszerezted? Meg mi? Most megvan a szüli, minden rendben. Minden rendben. Add ide. Add ide. Ne sumánkodj. Add ide azt a sünyt. Te. Maja. Adod ide azt a sünyt. Add ide azt a sünyt. Add ide azt a sünyt. Add ide. Add ide. Add ide. Add ide. Elveszem. Elveszem. Nézd már, még morog is a kis. Morog is a kis franc. A kis francos. A francos kutyája. A francos. De, adj-e. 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 Na. Hát így élünk gyerekek az erdőcskénkbe, igaz? Zeuska. Hol a másik laszti? Hát hol a másik laszti? Itt van még egy. Hát, ha nem lökné föl, Maja, az nagyon jó lenne tőle, tudod? Az isteni jó lenne, nem lökné föl. Na, kell még egy laszti Zeus babának. Zeus! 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 Ez az! Úgy, mindjárt van Zeusnak is. Na, Maja, adj el azt. Add el sünit, Maja! Add el sünit! Add ide! Az anya, csak ne sírasson! Gyere, kapaszkodj! Fogd meg! Ó, persze, hogy az kell a másiknál van. Neked is, mi? Igaz? Na, Maja, nyomás! Hölgy, de fürge a kislány! Gyere, fürge, most a szétszedjük. Kész. Labdának annyi. Labdának annyi, mi? Engem ne verjél azzal a labdá. Hát ilyet, ezt föl se tudja venni a gépte. Hát olyan gyors vagy. Nézd már oda. Adj el. Nézzétek már. Hát ez az én kis erdő. Mit tudom, menjünk lefelé még. Még lefelé, még. Látjátok, gyönyörű napsütés van, isteni idő van, isteni idő. Ó, szeretem, ez kicsi felesége, csinálta, mindent úgy csinált, hogy itt van egy kis pihenő, látjátok, van egy kis pihenő, van egy diófa, baraszkfa, szilvafa, orgona. Ó, nézzék is a fenyők. Aj, gyönyörűek ezek, mind gyönyörűek, mind. Mind gyönyörűek a fenyők. Fenyők. Ó, nézzétek meg ezt a bokrot, hát nem szép. Ide lejön az ember. Megnyugszik lelke. Teste lelke. Ó, azon a kis öreg badon, de sokat is öröktünk. Én kicsi feleségemmel, de sokat is öröktünk. Szeretett itt ülni, szép színes bokrok. A rózsák most nem nyílnak, de nézzétek meg. Hát nem,
kicsit hátrébb megyek, hogy jobban látszódjon. Nézzétek meg, hát nem gyönyörű? Komolyan. Ide lejön az ember, megnyugszik. Lelkileg. Zeus barátom valaki is kiszúrt magának. Kislány megy utána. Most aztán már ketten vigyáznak a sejhajomra, hogy úgy mondja. Na menjünk. Hát, na, tessék. Most aztán már nem kell. Se Laszti, se Süni. Mindenki ment a fenébe. Jaj, ott az erdővég. Hú, mi is megyünk följebb. Följebb. Na, nézzétek meg. Ha. Lesz gombatojás. Tessék, látjátok? Tessék megnézni. Előtt a kerti csipelke. Hát nem a legjobb gomba, de ehető. Ehető. Nézzük csak, mi van még itt. Hát van itt mindenféle. Mindenféle van itt. Körbenézünk. És itt a ma. Nézzétek meg. Ah, gyönyörű. Szia, Maja. Megjöttél, Majácska? Na, akkor szedjünk egy kis gombát az erdőben, nézzük csak meg ezt a gombát. Ah, hát ez nem jó. Nem jó. Látjátok? Van neki galléria, de csúnya, fix. Meg is van már száradva, kicsit megöregede. Hát ez már annyi. Ez egyébként, ha jól látom, rőt gomba. Na, tudjátok, mint megnézzük, hát megnézzük, hülyeséget nem akarok mondani, megnézzük, de ez már olyan száraz, ezt már nem lehet megenni. Szóval az igazság, az látjátok, puplis a teteje, van egy kis vérjedés benne, szép kalapja van tiszta, izé, és tessék megnézni a gallért. Látjátok a gallériát? Ez a kis pici galléria. Ott van a kis pici galléria, és fix oda van nőve, nagyon. Kis gyökeres. De gomba. Na, nem kell. Gyere, inkább fogunk egy sünit, és megnézzük, hogy mit szólnak a gyerekek. Neztek a sünitek. Na, mi lesz? Mi lesz azzal a sünivel? Hát mi lesz azzal a sünivel? Na, gyertek, ott is van fenn. Ott van egy fügefám. Túloldalon van. Sárga barackfám. Meg ott is van egy fügefám. A fenyők, menjél Zeuszka, vigyed azt a Lasztit. Nézzétek meg, ahogy tele ott egy diófa. A fenyves közepén. Ott is van egy hatalmas diófám. Itt három barackfa van. Szépen hoztak ma. Ez egyébként egy gyönyörű bokor. Egy nagyon szép orgonabokor. És a fenyő. Itt meg van egy gesztenyefám is ám. Hogy olyan szépek ezek a bokrok össze, amikor szint váltanak. És nézzétek, oda nézzetek. Hát ezt nézzétek meg. Hát van itt egy... van itt egy szárózsám, látjátok? Na, mit szóltok? Mit szóltok ehhez? Hát nem gyönyörű? Nézd meg, aranyos kis bimbó. Hát és túlélte a fagyot. Jaj, de szép. Hát gyönyörű rózsa. Na, ez meg itten egy körtefa, úgyhogy van itt minden. És a fenyők, jaj, nagyon szeretem a fenyőket. Hát, Maja jól érzi magát. Tetszik neki, azt mondja, erdőbe van a farkas, hát persze. Mi van az erdőbe? Farkas van az erdőbe. Ez itt a pici, ez meg egy, milyen hás, és kocsányos hás. Nagyon finom gyógytea van belőle, és szeretjük, illatos. Ez hát szagos kép még nincs, Majácska jön, megy. És hova dugta Maja az órát? Maja, hova dugtad az órót? Gyere ide, mutasd az órod. Nyílj te, mutasd az órodat már, Maja. Hát ilyen izgága, kislányt még nem láttam. Na, jó van, csak egy pihe volt. Na, látjátok, ez a fenyves többi része. Ottan szoktam barkácsolgatni. Hogy van itt egy asztal, ez majd most fölkerül a teraszra, mert
mert a fönti asztal az egy nagyon jó kis összecsukható asztal. Elég drága volt, szegény manocska, elég sokat spórolt, hogy az az asztal meglegyen, és a lelkemre kötött, ezt nem szabad hagyni kinn a fagyon, ha bár elég jó bírja a gyűrődés, de össze lehet csukni, úgyhogy összecsukom, elrakom télire, és megy föl ennek mindegy ez ilyen. Mindenféle, de tudjátok, télen is kell asztal. Na, macska madarat evett, azt már látom, tollat. Akarok nektek mutatni, hogy lássátok. De mit? Mit is? Ja, gesztenyét kerestem volna, de lehet, hogy a lányom összeszedte. Mindig vannak szép tobozok, gesztenyék, meg egyebek. És sok-sok pici madár. Képzeljétek el, hogy itt a fenyősbe, most a nem nagyon, az a vékony, ez talán, de nem biztos. Hatalmas hangja van, nagyon pici vékony. Közben Maja megszerezte a sünit, és akkor most ez már az ő sünie. Add ide a sünit, nem adja. Na mi van, Zeus, túljárt az eszedem? Túljárt az eszedem. Nem is kell neki, látod? Csak addig kell neki, amíg megszerzi. Isten verte, egy francos kölykök vagytok ti mind a hányan. Na, szóval azért kell a teraszon fönn az asztal télen is, mert egy szeretünk kint, ha kell, fölöltözök és gulyást teszünk, de a teraszon jó forró gulyást, mint a kirándulni menni, mert miért mennék, igaz? Ez maga a kirándulás, hát nézzétek meg, hova a jó Istenbe mennék, van itt ennél szebb hely, hát most kicsit vinyog az Istenverte mentő, mert annak is dolga van. Na szóval, itt a kis erdőm, nézzétek, kutyák jól vannak ott, kekeckednek egymással, nézik egymást, hogy biztos, hogy biztos, igen, igen, ő lány, ő meg fiú, nézzétek meg, hát nem tündériek? Hát aranyosak, most aztán ereszdél a hajamban, nézzétek, cicizünk, de hogy? Te, óvatosan gyerekek, nem bántjuk a másikat, csak játszunk. Csak játszik, a két kutya csak játszik. Okos. Okos. Maja. Ide néz, Maja. Az micsoda kakaskodás, hogy azt nézd meg, azt mondja. Gyere velem játszani. Gyere velem. Ne, te. Mérgesen nem játszunk, csak játszunk. Na. Maja. Gyere ide, Maja. Gyere ide. Zeus, ott ül. Ül, ott ül, Zeus, szájjal. Maja, gyere, Maja, nyomás. Na, csönd van, gyere ide, Majácska, Zeus leül, ott szépen ül. Gyere, Zeuska, gyere ide. Hát az marha fontos, annak fontosabb nincs, hogy ne szerezni a sünit. Na, jó van, béke van, megnyugszik. Játszani szabad, durvulni nem. Maja, érted? Érted, Maja? Na, nézd meg. Hát most viszi a sünit, hogy ez milyen fontos ez a sünit. Na, gyertek gyerekek, menjünk haza egy kis reggelire.